Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és ma egy X-es kontroller érkezett hozzám. A kontrollerről azt lehet tudni, hogy az LB és az RB gomb műanyagját cserélni kell, szeretne egy teljes takarítást, illetve egy TMR beépítést. Most egy olyan hibát fogunk megnézni, ami sajnos az X-es kontrollereknél elég gyakori. Ő lenne az. És a tünet, hogy az egyik LB vagy az RB gomb, az egyik egyszer csak nem működik. Hallgassátok, ez a működő, ez pedig a nem működő. Nincs koppanás, nincs maga az a hang. Sajnos én már tudom, hogy mi a hiba. Ez egy nagyon-nagyon tipikus típus hibája ennek a kontrollernek. De szétszedjük és megmutatom nektek is. Ha ti szeretnétek esetleg javításra küldeni nekem kontrollert, akkor a leírásban megtaláljátok a linket, illetve hardware aprón megtaláltok, majd azt is belinkelem, ha szeretnétek esetleg felújított kontrollert. Ez a kontroller teljes takarításra érkezett hozzám, így mindjárt hozom a tálkát. Elő is került. Jó, és szemünk elé is tárult a gomb. Ha megnézitek, a gombnak a lenyomásával egy mikrokapcsolót kapcsolgatunk. Azt feltétlenül nem fogjátok most meglátni, de mindjárt megmutatom szétbontásnál. Így. Na itt látjátok, ahogy lenyomod a gombot, ezzel a pici műanyag füllel kapcsolgatod ezt a mikrokapcsolót, nem tudom, hogy mutassam, ezt a mikrokapcsolót, ami itt van bent, és mint látjátok, az egyik oldal le van törve. És ez egy tipikus hiba, ugye tulajjal egyeztettünk, és mondja, hogy elég gyakori nála ez a fajta meghibásodás, és hogy nem lehet ezt valahogy megerősíteni. Hát én mondtam neki, hogy sajnos, ahova beül maga ez a kapcsoló, ott annyira vékony hely van, hogyha például itt ennél jobban, itt látjátok, itt gyárilag is egy picit meg van ez vastagítva, de ennél jobban meg lenne vastagítva, akkor sajnos az már megszorulna. Mit lehet ebben az esetben tenni? Hát az az igazság, hogy ennyit mehet a kukába. Ez nem javítható, ez csak cserélhető alkatrész. Most szétbontom teljesen a kontrollert, eltakarítom, közben beépítek egy TMR-t, és akkor utána belerakunk egy vadonatújat. Megnézitek, oda valami már befolyt. Nem tudom, mennyire adja vissza a kamera. Itt van egy ilyen megfolyás folt. Nem tudom pontosan, hogy mi lehet. Lehetséges, hogy valami kis ragasos üdítő, vagy bármi belefolyt. Nem tudom. Jó, ez maga már a váz. Én még lekapom a D-pedet, illetve kifűzögetjük a villanymotorokat, és akkor mehetnek eltakarításra. Mivel újra meg újra felkerül ez a TMR hol, illetve gyári analóg téma, ezért úgy döntöttem, hogy most ismét beszélek róla egy pár szót. Aki már ismeri, az nyugodtan lapozzon tovább. Tehát ugyebár a gyári megoldás az így néz ki. Az analógnak az elfordításával egy membránt mozgatunk, mindjárt kiszólalom nektek.
egy membránt mozgatunk, és ennek a membránnak a lábain egy idő után elkezdenek megjelenni oxidációk, illetve a membrán mozgatása az egy ilyen grafitos rétegen zajlik, ahova bemegy egy idő után porkosz, és fél egy éven belül a gyári analógok ezért hajlamosak arra, hogy megadják magukat. Először csak elkezdenek driftelni, utána már általában kiakadnak egyik irányba, plusz még hogyha kosz megy bele, akkor így meg is szorulnak. Ezzel ellentétben mindjárt előveszek egyet, egy TMR analóg akadt most a kezembe, ezt is fogjuk beépíteni ebbe a kontrollerbe. Tehát itt az elmozdításnál egy mágnest mozgatunk két irányba, illetve itt is két irányba, ami egy hollérzékelő előtt mozog, és a mágnesnek az elmozdulását figyeli maga az érzékelő. Ugye a Hall szenzorral jöttek be ugye ezek az első ilyen mágneses megoldások, ez ugye már teljesen kiküszöbölte a korrodáció, ugye az oxidálási problémát, ami ugye a membránon keletkezett, illetve azt, hogy ez a grafitos réteg, ez sérüljön, illetve hogy elkoszolódjon. Viszont ezt továbbfejlesztették már erre a TMR analógra, erről azt kell tudni, hogy az alapelv az ugyanúgy működik, mint a Hall, egy mágneses megoldás, viszont ez már fogyasztásban sokkal jobbnak ítélik meg, konkrét tesztem nincs még jelenleg róla, de visszajelzések és tapasztalatok alapján a gyárihoz képest mindenképp, illetve nagyon kiemelkedő tulajdonsága neki, teljesen ugyanazokkal a szoftverekkel kalibrálható, mint a gyári megoldás, viszont míg egy gyári megoldás mondjuk 10-es pontosságú, addig ezzel ilyen 4-5-6-okat el lehet érni. Sokkal pontosabb, sokkal jobb a visszajelzése, azaz sokkal ilyen, hogyan fogalmazzam, mindig ez nehéz megfogalmazni, fluidabb a visszajelzés, mint mikor olyan érzés egy picit, mint amikor 60 Hz-es tévéről átülsz egy 144 Hz-es monitor elé, és teljesen más a játékélmény. Na itt is ezt tapasztalható, hogy egy sokkal közvetlenebb visszajelzés van. A Hall analógnál ez ennyire durván nem figyelhető meg, de már a Hall analóg bőven elég ahhoz, hogy a jobb analógot kap, mint a gyári, illetve bőven elég már arra, hogy megszabadulj ettől a fél-egy éves drift problémától. Igazából ezt így gyorsan, röviden, tömören összeszedtem, mert tényleg folyamatosan kérdezitek, ami nem baj, csak van, aki esetleg nem látta a régebbi videókat, ahol erről beszélek, most egy pár szóban elmagyaráztam, de ha bármi kérdésetek van, nyugodtan tegyétek fel a komment szekcióba. Higgyétek el, szinte minden nap ezekről a dolgokról beszélek, így egy idő után már minden természetesként kezelem, ami lehet, hogy valakinek még kérdés vagy kérdőjel, az nekem nem feltétlenül ugrik be, hogy arról is kéne beszélnem. Nyugodtan írjatok, és akkor megbeszéljük. Vagy esetleg a következő videóban beszélek róla, adhatok ilyen videóötletet is.
Na, elfelejtettem elindítani, nem nyomtam rá a gombra. Tehát ott tartunk, hogy már a LB, LT gombokat felraktam, befűztem a rezgőmotorokat, az egyik csavar már bent van, és akkor most folytatom az összerakást. Ugye beszéltem is, elmondtam, hogy eltakarításra került ugye a kontrollernek a műanyag alkatrészei, és igazából most az vár ránk, hogy összeszereljük. Na és akkor itt az új gomb, és ugye ezen már rajta van mind a kettő. Egyébként olyan meghibásodás is szokott lenni, hogy itt a kivékonyodott résznél eltörik, és mivel nagyon fontos szerepe van annak, hogy ennek a középső rögzítőnek ez a kis pöcke megfeszíti magát a gombot, ezért ilyenkor is sajnos ilyen nem működik rendesen, sokkal erősebben kell lenyomni, stb. Ilyenkor is vannak ilyen problémák. Elkészült a kontroller, bekalibrálom és leteszteljük. Na, elkészült a kontroller, be is lett kalibrálva. Jó, és akkor most leteszteljük. Minden gomb működik, ugye erre volt panasz, gyönyörűen szuperál. Nézzünk még egy rezgést. Na, nem tudom, ti halljátok, de rezgett. És akkor nyomunk egy tesztet. Most kapcsoltam be a laptopot. Igazából egy kicsit nehezen érzékel ilyenkor. Jó, most már észhez tért. Az a lényeg, hogy ez a gamepad teszt, vagy ez a hardware teszter, ez hajlamos arra, hogy az ilyen gyenguszabb laptopokat egy picit meghúzza, de látjátok, szaggat, szó szerint szaggat, mint mikor egy játékban szaggat a játék. Ez nem a joystick teszi, a lenti számítógépen ilyen probléma ugye nincsen. Na, most például végigszaladt szépen. 6,6. Na, hát ő lenne igazából a Xbox kontrollernek a teljes szétszerelése, egy RB gombcsere és egy TMR analóg upgrade. Hogyha megnézitek, meg se lehet róla mondani, hogy nem gyári, ennyire jó minőségű utánjáró alkatrészekkel dolgozom, igyekszem a lehető legjobbakat beszerezni, de mondjátok meg ti nektek mi erről a véleményetek. Ha bármilyen kérdésetek maradt, azt nyugodtan tegyétek fel a komment szekcióban. Ha elérhetőségeimre van szükséget, keressétek a leírásban, és a következő videóban találkozunk. Ha feliratkoztok, azt nagyon szépen megköszönöm. Sziasztok!